Nyomás hátrafelé. Ne kéresd magad. Gyere, kettő. Hopp. Sorakozó! Ugye tudod, hogy te vagy itt az egyetlen, akiből egyszer még tornász le? Dongó! Megőrültél? Mi ütött belétek is csomorult? Hová akarsz menni? Dongo! How are ya? Dongo, we got lots of work for you. He is the top in the club, but he's giving me some trouble. Teenage stuff. Cal, are you listening to me? I just got here. They want me to fire right away. You have to find another way. Ha jól tudom, akkor a tanítványa is indul a világbajnokságon, hiszen egymás ellen fognak versenyezni. Gondolom, hogy győzni szeretne. Nem akarok győzni, de utálok veszíteni.